Az elmúlt hetekben sokféle falat festettünk, és sok hasznos tanácsot is kaptunk Bödö Attila szakmai trénertől, úgyhogy most már bátran nekifoghatunk a munkának. A jó munkához pedig jó szerszámok is kellenek. Ecset, mintázóhenger, festőszalag, spakli, glettvas, de szükségünk lehet tengeri szivacsra, mosogató szivacsból készült sablonmintázóra is, sőt, még egy közönséges nejlonzacskó is jól jöhet. A legfontosabb ezután a jó alap. A rozsdafalnál alapszínnek ezüst színű metálpigmenteket tartalmazó, vizes bázisú akrézománc festéket vittünk fel. Az alapot száradás után tengeri szivacsal, 2 különböző színű festékkel díszítettük. Ez micsoda, amiben én most itt mártogatok? Ez egy struktúrglett, amit a színkeverőgép segítsége által bármilyen színre színezhetünk, illetve előállíthatunk. Mintázásnál még egy nagyon-nagyon fontos dologról beszélünk, miközben a mintázandó felületet készítjük. Egy idő után egy kicsit messzebbről is meg kell nézni a felületet, ugyanis általában soha nem ilyen közelről, hanem messzebbről nézzük, bárki belép abba a bizonyos helyiségbe, ahol maga a mintázás történik. És ebből kifolyólag, hogy a táblaeffektus ne jöjjön be, ezért egy kicsit hátrébb lépünk, megnézzük, eldöntjük, hogy hova szeretnénk még tenni anyagot, esetleg hova szeretnénk még pacázni, úgymond, és utána folytathatjuk tovább a munkát. A betonfal hatásos megoldás lehet, különösen modern, high-tech otthonokban. A jó alapozás itt is fél siker, mivel a végeredményt meglehetősen befolyásolja. Az a lényeg, hogy az alapozó festékkel a szívóhatást lecsökkentettük, ami nagyon-nagyon fontos mindenféle díszítő, illetve mintázó munkánál. Latex festéket használtam, ezáltal a szívóhatást lecsökkentettem. A szívóhatás, bocsáss meg, azt jelenti, hogy nem fogja beszívni az egyik festék a másikat? Tehát, hogy érvényesülni fog maga a festék, illetve a struktúrglett érvényesülni fog a felületünkön. Az alapra glettvassal és spaklival vittük fel a struktúrglettet, és addig szedtük vissza a felületről, ameddig tökéletes betonhatású falat nem kaptunk. Attila a falfényezési technikába is beavatott minket, és megtudhattuk azt is, az alap száradásához minimum 4, maximum 24 óra kell. Mindig nagyon-nagyon segít a mintázásba, illetve a munkánkba, hogyha már előre egy picit be van nedvesítve a szivacs, mert sokkal könnyebb és hatékonyabb vele dolgozni. Falfény az többféle színben kapható? Vagy? Természetesen, ismételten a színkeverőgép által tovább lehet színezni. Alapból arany, illetve ezüst falfény létezik, de ezeket tovább lehet színezni. Száradás után úgynevezett arab sablonnal dolgoztunk, így lett az egyszerűből luxus. Egy nagyon-nagyon speciális szerszámot fogunk használni magához, a sablonozáshoz. Ezt meg is mutatnám, hogy... Igen. Szerintem minden háziasszony nagyon-nagyon könnyen hozzájut. Hát egy kicsit szétszedem, hogy könnyebb legyen vele dolgoznom, letépem a tetejét, és utána pedig 2 határozott mozdulattal összefogom a végét, és egy úgynevezett szivacs-pamacsot készítek belőle, amit szintén festőszalaggal megrögzítek, hogy meg tudjam a végén fogni, és később ne ugorjon nekem szét. A hengerek csodákra képesek, de csak akkor, ha a mintázó festék felhordása után 20 perc alatt kialakítjuk a kívánt felületet. Ugyanis ennyi idő kell a száradáshoz. Az alapfesték itt is latex. Mintázóanyagoknál, dekorációs dolgoknál nagyon-nagyon fontos, hogy a szívóhatás a legminimálisabb legyen. Egyébként abszolút nem fog érvényesülni az, amit a végén szeretnénk belőle látni. Jó, mintázzunk akkor. Mintázzunk. Ennek az anyagnak, nem tudom mennyire látszik, kicsit lazúros jellege van. Elég híg. Igen. Ezt a szót vártam végül is. A többi anyaghoz képest sokkal hígabb, aminek pont ez az előnye, hogy pont ezért fogunk tudni vele mintázni. Lehetőség szerint törekedjünk arra, hogyha azt az adott falszakaszt kitaláltuk, hogy melyiket szeretnénk megmintázni, akkor miután elkezdtük a felületet, törekedjünk rá, hogy be is tudjuk fejezni záros határidőn belül. Tehát ne 2-3 napig próbáljunk mintázni egy adott falszakaszt, mert minden meg fog rajta látszani azt, hogy előző nap hol hagytuk abba a munkát, illetve következő nap hol kezdtük el. Talán nem gondoltuk volna, de egy közönséges nejlonzacskó is lehet mintázó eszköz.
Ezeknél a kézi mintázásokról még annyit kell tudni, hogy célszerű olyan helyiségbe használni a sima mintázó szerszámokkal szemben, ahol esetleg mindenféle akadályokba ütközünk. Gondolok itt csőre, radiátorra, különböző olyan fal kiszögelésekre, ahol magát a mintázó szerszámot nem tudjuk használni. Ilyenkor próbálunk kézi segítséggel, illetve az ehhez használatos speciális szerszámokkal mintázni, illetve dolgozni. Ha sok anyag kerül az acskóra, forgassuk át, vagy tisztítsuk meg a nejlont, hogy vissza tudjunk szedni még több festéket az alapról. Ugye, hogy mintázásról beszélünk, nem sormintára törekszünk, mert abban biztos, hogy fogunk rögtön hibát találni. 5-ös dobókocka lett most így. Jó, én most ilyen csavar, nekem ez úgy megtetszett. Jó. Hogyha... Akkor viszont törekedjünk rajta, hogy arra, hogy az egész felületet mintázzuk meg. A struktúrglettel kialakított speciális felületre tengeri szivacsal több szint is felvihetünk. Ennek a falnak az érdekessége az alapban rejlik. Izgalmas hatást érhetünk el, ha egyenletlen felületet színezünk. Tartsanak velünk a jövő héten is, további összefoglalásunkból akkor is sok hasznos tanácsot kaphat.